Stop! My name is Gary, and this is the America 7 channel. I'm kidding. Sziasztok, Gary vagyok. Na, már nagyon rég álltam kamera elé, hogy megmondjam őszintén. Videók azok folyamatosan ugye jöttek, de már előre meg volt csinálva ugye minden, de most ugye kipattant a fejemből, hogy hát már azért olyan régen volt, meg biztosan most új nézők is vannak, most azért sok kérdést gyűlt össze bennetek, úgyhogy nem is húznám a szót, vágjunk bele a rengeteg sokoldalú izgalmas kérdéseitekbe, amiket feltettetek, mert most is annyi jött, hogy kezdjük. Lesz összecsapás Geri, Tamás vagy Lehel között? Hát ez az a kérdés, ami igazából nem rajtam múlik. Én nagyon szeretnék egyébként összehozni egy olyan videót, ahol Tamással vagy ugye Lehellel párbajozok. Hát ezt majd ők eldöntik, igazából én vevő vagyok rá, úgyhogy srácok, én benne vagyok, csináljuk. Why did you start making a Yu-Gi-Oh! YouTube channel and what are your goals with it? My English is not that good as my subtitles on my real life videos because I have a really nice friend, Malac Sonka, yeah, and he helped me. Well, you know, I'm just starting it in 2015 because I really wanted to make a real life series after I seeing Impossible Studio real life series. I really like them and I really love this category. And yeah, I just wanna try myself to how can I make it real, you know. I'm just testing my skills in my cutting programs and something like that. And you know, I really like filming, and I think Yu-Gi-Oh! Real life is a really good thing to practice the filming skills. So yeah, maybe that's why. And my goals with it, I don't have a concrete. My only goal with it already done, crossover with my The Impossible Studio. Nem tudom, hogy van a példakép angolul. So yeah, now Laci, légy segíts! Most már csak határa csillagos ég. Melyik az a pakli, amivel a legjobban szeretsz játszani és miért, illetve melyik a legidegesítőbb pakli szerinted? Az a pakli, amivel a legjobban szeretek játszani talán a Thunder Dragon és a Bujin, meg ugye nyilván még a leveliteres formatos Junk Synchron Quasar pakli, de most, hogy az már nem működik, így visszább kellett fogni, szóval ezt a kettőt tudom inkább mondani. És hogy melyik a legidegesítőbb pakli? Hát elég sok van, de most nem fogok konkrétat mondani, mert nem akarom leszídni senkinek sem a pakliát. Fogalmam sincs, van egy jó pár, a meták közt keresgélje. Mit takar pontosan az, hogy a Heritage-nek más lesz a vége, mint az eredeti sorozatnak? Mi lesz újravéve és mi nem? Ez egy nagyon jó kérdés igazából, de spoilerezni nem akarok. Az biztos, hogy most mire ez a videó felkerül, a harmadik részt már láthattátok, és itt már azért láthattátok, hogy pár dolog másképp történik azért, mint az eredeti sorozatban. Tehát, ja, itt, hogyha jól belegondoltok, most a negyediket még nyilván nem láttátok, de azért így képzeljétek el, hogy így ebből a megalapozásból egy milyen végkimenetel tudna létrejönni. A első évadban most még így a negyedik részt, tehát igen, itt még azért eléggé hajazni fog a rendes sorozatra, aztán még utána is lesznek némi ilyen kis jelenetek, ahol lesznek ilyen pici visszautalások, de már nagyon átváltozik az egész, tehát meg fogjátok látni. Egyébként azt most így csak kulisszatitokba elárulom nektek, hogy eddig úgy tűnik, hogy 8 részes lesz a Heritage-nek az első évada. Tehát ez már alapból több, mint a rendes sorozat első évadáé, ami amúgy csak 6 volt. When did you first started playing Yu-Gi-Oh? I started playing Yu-Gi-Oh! With fake cards when I was only a newbie, you know, so maybe I was 5 years old or something like that, yeah. My mom always bring the cards from Budapest, you know, the main city of Hungary, and I always loved that and always amazed little children, you know. I really loved those fake cards too, but with normal original Yu-Gi-Oh! Cards I started in 2013. Have you guys ever been to New Zealand, and if so, where? Well, that's not a cheap thing, you know. Now I don't know where New Zealand is exactly, but yeah, I really love to traveling, you know, but New Zealand is I don't know. Hogyan jutottál el odáig, hogy szerepelhess a példaképeiddel?
Hú, hát ez egy nagyon hosszú út volt igazából, ugye, mint mondtam, voltak olyan időszakok, mikor még én is ilyen kis nagyon idegesítő rajongó voltam, aztán így ráírogattam Tamásra is, meg úgy mindenkire az Impossible stúdióból, tényleg akit csak tudtam, kilestem a neveket, aztán rákerestem minden, már nagyon szégyellem igazából ezeket az éneket, tényleg nagyon idegesítő voltam. Igazából ez tényleg nem rajtam múlott, tehát olyat tudok esetleg hinni, hogy lehet, hogy Tamás már úgy látta, hogy most már azért mégsem az az idegesítő kisgyerek vagyok, mint azelőtt, aztán úgy benne volt, vagy már látta azt, hogy tényleg nagyon régóta vagyok a rajongója, aztán úgymond elértem idővel ezt, mert ugye tényleg ez is azt bizonyítja, hogy ne adjátok fel az álmaitokat, mert idővel megvalósulhatnak, és nekem most megvalósult, tehát tényleg úristen, ne tudjátok meg, ezekkel a barátaimmal, minden, akikkel nagyon régen még néztük, hogy 2011-12-ben Tamásékat, és állandóan így nagyra tartottuk őket, most így meglátták, hogy már ugye én is ott voltam, meg így meséltem nekik, hogy mi volt. Ez leírhatatlan érzés volt, és volt is egyébként még ilyen kérdés, hogy milyen érzés volt Tamásékkal találkozni, minden, hát leírhatatlanul jó érzés volt egyértelműen, tehát minden erőmmel azon voltam, hogy ez összejöjjön, és össze is hoztuk, és remélem tényleg, hogy nem utoljára, de ahogy láttam kommentekben, azért más is vevő lenne még projektekre, szóval még mindig itt vagyok, szóval nyugodtan írjatok. Malac Sonka kollégám kérdezi, hogy szerinted hogyan fog kipusztulni az emberiség? Hát Lacikám, hagyj válaszoljak egy jelenettel erre. Aktiválom a Dimension Explosion! Forgattatok már Székesfehérváron vagy környékén? Igen. A relatív háborúban, amikor Mark ellen párbajozik relatív, ott az a helyszín, a Székesfehérváron volt, ott a Bregyó körül, talán nem tudom, valami stadion is volt ott, meg nem tudom. Raulékkal mentünk ugye oda, ott voltunk vagy 4-en, azt hiszem azon a forgatáson, jól is éreztük magunkat nagyon. Ja, de az Fehérváron volt, és korábban is rémlik egyébként, régen nagyon sokat jártam ugye Fehérvárra, hogy mintha forgattunk volna ott, de most így meg nem mondom, a relatív háború az biztos tisztán, hogy az a jelent az ott volt. Larion kolléga kérdezi, miben volt más Tamással forgatni, mint saját stábbal? Hú, hát jelentősen más volt. Ugye, igen, tehát az már alapból nagyon érdekes, ezt amúgy nem említettem ott nekik, mert nem akartam nagyon megszégyenülni. Én olyan szinten izgultam egyébként, de tényleg mint még soha. Tehát forgatás előtt én még ennyire nem izgultam, és komolyan mondom, féltem, hogy basszus olyan szinten be fogok égni Tamás előtt. Úgy izgultam, hogy basszus azt hittem, hogy a szövegemet totál el fogom felejteni. Néhány baki volt így is egyébként, majd az biztos, hogy meg lesz csinálva, gondolom így. Baki parádénak a Linkforce-ból, de fú, szörnyen izgultam. Nagyon tetszett egyébként, nagyon jó a felszerelése Tamásnak. Ugye általad is, meg ők alapból is, ugye nagyon figyeltünk a tengelytörés szabályokra. Nagyon jó kamerabeállításai vannak. Óbis is nagyon ügyes operatőr volt egyébként ahhoz képest, hogy ő nem ezzel foglalkozik, tehát ja, azért jelentősen más volt. De annak nagyon örültem, hogy azért itt sem az a ilyen csendes, néma, ilyen elkukult hangulat volt, hanem ugyanúgy tudtunk jól elszórakozni forgatás közben, és ugyanúgy tudtunk poénkodni, meg mindent, tehát én ennek nagyon örültem, és nagyon ellazítottak ott a srácok így, hogy annak ellenére, hogy mennyire izgultam. Iskolában mi volt a kedvenc tantárgyad? Ez a kérdés, ez nagyon ledöbbentettem, hogy tök jó. Az angol talán. Egyébként olyan szinten elfelejtettem már az iskolás éveket, pedig egy 3 éve volt. De fogalmam sincs, talán az angol egyébként, nem tudom. Mert az angolt azt mindig szerettem, meg hát az osztályfőnöki, igen, tehát az osztályfőnököt is csíptem nagyon. Nem szerettem iskolába járni sosem, meg nem is voltam az a jó tanuló, de ja, úgy szerintem ezt tudnám kiemelni. Milyen érzés őszintén, hogy te vagy a magyarok közt a legnagyobb jugituber? Mi a siker titka? Hú, hát ezt amikor elolvastam, akkor eléggé elszégyeltem magam igazából, tehát én igazából nehezen tudom felfogni azt, hogy én lennék a legnagyobb, meg a legjobb. Bár ugye erre volt is egy válasz valakitől, úgy aki tisztán tényleg csak így a Yu-Gi-Oh-val foglalkozik, meg nem csak real-life-gyártás, meg ilyesmik, úgy tényleg lehetséges, hogy ez a csatorna a legnagyobb ebbe, de én ezt még fel sem tudom fogni. Tehát úgy, hogy milyen érzés, igazából ezt nem tudom leírni, mert a hétköznapi életben ugye nyilván nem történnek olyanok, mint egy celeb emberrel, tehát nem ismer meg amúgy senki,
Ezt inkább ilyen nyugis eseményeken, meg ilyeneken nagyon jó észlelni, hogy azért ott már azért úgy elég ismertnek számítok, meg azért ott most is, mikor volt Debrecenben egy event, a résztvevőknek a fele mindig úgy jött oda, hogy nézik a videóimat, meg ilyenek, meg ott elismertek, tehát ez nekem nagyon jól esik. Tehát az iszonyatosan jó érzés. És hogy mi a siker titka? Hát, hogyha sikernek nevezhető az, amit eddig én elértem, akkor a türelem. A türelem, nagyon nagy türelem, nagyon sokáig a semmiért való munka, tehát hogy tényleg nagyon sokszor úgy tűnik, hogy tényleg a semmiért csinálod az egészet. De előbb vagy utóbb, hogyha fejlődsz, akkor amit csinálsz, meg fogja találni a saját nézőközönségét. Kb. 3 év kellett ahhoz, hogy úgy belendüljön, hogy már mondhassam azt is, hogy nézőim is vannak. Tehát igen, most meg már mondom határa csillagos ég, mert fogalmam sincs, hogy mennyien jönnek még, mert most iszonyatosan megugrottam, és ezt nagyon szépen köszönöm is nektek. Mikor jutott eszedbe, hogy elkezdi real life-olni? 2014-ben egyébként, ugye? Hát ugye, mint mondtam már ezerszer, hogy az Impossible Studio inspirált erre, más nem is nagyon néztem, aki ezzel foglalkozott. Ja, 2014-ben találtam ki, hogy akkor Yu-Gi-Oh! Hungry 7, aztán ugye 15-ben megvalósítottam. Melyik az a deck, amit nem szeretsz? Tényleg meg akartok engem utáltatni ezekkel a pakli használókkal? Nem tudom. A stun deckek, nagyon nem szeretem őket. Lesz-e olyan, hogy élőben játszol velünk nézőkkel? Nagyon szeretném egyébként összehozni, de az valahogy úgy lenne jó, hogyha ugye mikrofonom is, meg webkamerám is van. Most ugye vettem egy mikrofont, amivel fejlesztettem a stúdiómat, de nem elég jó minőségű ahhoz szerintem, hogy ilyeneket csináljak, majd még ezt is fejleszteni kell. Legalább állvány, köpésvédő, meg ilyen van hozzá, ami nem árt. De majd valamikor indítok egy ilyen test live-ot, hogy egyáltalán hogyan működik, csak hát úgy elég kellemetlen, hogy közben nem láttok. Na, hát igazából ennyi fért bele most a műsoridőben, remélem, hogy mindenkinek kielégítő választ tudtam adni. Az angol nézőktől meg elnézést kérek, hogy ilyen katasztrofális angolom van, igazából mondhattam volna magyarul is, mert amúgy is készül felirat erre az egészre, de azért Kori is stílusosan angolul válaszolt Sebastiannek a múltkor, szóval én is megpróbáltam a tőlem telhető legjobbat kihozni. Úgyhogy igen, találkozunk a legközelebbi videóban, és hogyha szeretnétek még ilyen kérdezfelelek videókat, akkor jelezzétek, meg kommenteljetek, iratkozzatok fel, stb. Már arra sem emlékszem, hogy mit kell mondani egy videó végén. Ja igen, az, hogy sziasztok!